Ma a világ egyik legelképesztőbb irodalmi és spirituális kincsestárába fogunk belevetni magunkat, ez a tibeti buddhista kánon. Képzeljetek el egy monumentális gyűjteményt, ami egy teljes civilizáció tudását, sőt a hitét is őrzi. Tartsatok velem, és fejtsük meg együtt, mit is rejt ez a hatalmas könyvtár. Oké, kezdjük is rögtön egy elég megdöbbentő adattal. Ez a szám itt, a 333, na ez a tibeti kánon köteteinek a hozzávetőleges száma. Most képzeljetek el egy könyvespolcot, ami roskadozik több mint 300 vastag kötet alatt. És ez, tudjátok, nem valami regénysorozat, nem. Ez egy teljes civilizáció bölcsessége. Filozófia, tudomány, lenyűgöző történetek és persze spirituális tanítások mind egyetlen hatalmas gyűjteményben. Na, ez a kérdés az, ami köré a mai anyagunk épül. Mert ez a történet, látjátok, nem csak simán szövegekről szól. Sokkal inkább egy emberfeletti erőfeszítésről, a megőrzésről, a fordításról, a hagyományozásról és az ezzel járó összes kihívásról. Mert hát, hogy a csodába marad fenn mindez, szinte érintetlenül egy évezreden keresztül. Rendben, nézzük, miről is lesz ma szó. Először is megnézzük, mekkora is ez a gyűjtemény valójában, ez lesz a Buddha teljes könyvtára. Aztán visszaugrunk az időben, hogy lássuk, hogyan lett a szóból szentírás. Beszélünk majd a nagy tibeti fordításról is, ami egy hihetetlen meló volt. Utána jön a lényeg, belelapozunk magába a kánonba, először Buddha szavainak mélyén, majd jön a nagy kommentár. Végül pedig megnézzük, miért is egy élő, lélegző kánon ez az egész a mai napig. Rendben, szóval az első lépés, fogjuk fel, mekkora is ez a gyűjtemény. De ahhoz, hogy tényleg értékelni tudjuk ezt a több mint 300 kötetet, muszáj visszamennünk egészen a kezdetekhez. Mégis, honnan jött ez a hatalmas tudástár? Hogyan lett egyetlen ember szavaiból egy egész könyvtár? Mert hát a tibeti kánon nem csak úgy a semmiből termett. A gyökereit nem tintában kell keresni, hanem az emberi emlékezetben. Évszázadokon át ezek a tanítások élő hangként terjedtek, szájról szájra, mesterről tanítványra, sok-sok ideig, mielőtt egyetlen betűt is leírtak volna belőlük. És ez az idővonal tökéletesen megmutatja ezt a hosszú utat. Szóval, Buddha halála után a tanítványai emlékezetből összerakták a tanokat. Aztán eltelt egy csomó idő, és Sri Lankán, az időszámításunk előtti első században pálmalevelekre vésték őket először páli nyelven. Kicsit később megszületett a szanszkrit verzió is, és csak ezután a 7. században ott fent a Himalája hegyei között kezdődött az a tényleg hihetetlen vállalkozás, hogy ezt az egész tudást átültessék tibetire. A legkorábbi kánonok alapját a Tipitaka adta. Ez szó szerint azt jelenti, hogy a 3 kosár. Tényleg képzeljétek el, ahogy a szerzetesek a tanításokat 3 hatalmas kosárba gyűjtik. Az egyikbe mennek a szabályok, a másikba a történetek és a tanbeszédek. A harmadikba pedig a mélyebb filozófiai cuccok. Ez az egyszerű, de zseniális rendszer lett aztán minden későbbi buddhista kánon alapja. Na de mi is volt pontosan ebben a 3 kosárban? Hát az elsőben, a Vinayában a szerzetesi közösség szabályai, tényleg a mindennapi életet szabályozó fegyelmi előírások. A második kosár a szutta, na az a lényeg, maga Buddha tanításai, a beszédei, a példázatai. A harmadik, az Abhidhamma, az pedig a tanok mélyebb filozófiai elemzése. Ez volt tehát a 3-as alap, amire aztán később a tibetiek egy teljesen új építményt húztak fel. És ezzel el is érkeztünk a nagy fordulóponthoz, a tibeti kánon születéséhez. Fontos megérteni, hogy ez nem csupán egy másolás volt. Nem. Ez egy gigantikus kulturális és spirituális projekt volt. A buddhista tanítások teljes gyűjteményének átültetése egy teljesen új nyelvre és egy új kultúrába. A tibetiek a kánont 2 hatalmas főrészre bontották, a kandzsúrra és a tandzsúrra. A kandzsúr, a lefordított szó, az Buddha tanításait tartalmazza, ez a mit tanított. A tandzsúr pedig a lefordított értekezések, a nagy indiai mesterek kommentárjait foglalja magába. Vagyis ez a hogyan értsük, és miért is fontos az egész. És ahogy a számok is mutatják, nos, a magyarázat néha még sokkal-sokkal terjedelmesebb, mint maga az eredeti tanítás. És ez tényleg fontos megérteni, ez nem 1-2 év munkája volt. Ez a fordítási folyamat a 7. században indult, és egészen a 14. századig tartott, az több mint 700 év. 700 évnyi elképesztően elkötelezett munka, generációkon átívelő tudás és erőfeszítés. Na, ennek az eredménye a tibeti kánon, amit ma ismerünk.
Rendben, akkor most lapozzunk is bele az első nagy gyűjteménybe, nézzük a kandzsúrt, ami Buddha szavait őrzi. És itt a kérdés, a tibetiek vajon csak simán lemásolták a régi rendszert, vagy alkottak valami teljesen újat? Na itt jön egy nagyon érdekes csavar a történetben. A tibetiek ugyanis nem egyszerűen átvették a 3 kosár struktúrát. Fogták a szövegyeket, újra rendezték őket, és létrehoztak egy teljesen egyedi 7 részből álló felosztást. És hogy miért? Mert ez sokkal jobban tükrözte a saját buddhista hagyományukat, különösen a Mahayana és a Vajrayana irányzatok fontosságát. És íme ez a 7 új kategória. Az első, a Vinaya, a fegyelmi szabályok, az maradt a régi. Oké, de utána jönnek az igazi újítások, mint például a túlparti bölcsösség tanításai, vagy a titkos gyakorlatokat leíró tantra szövegek. Sőt, a tibetiek több korábban szétszórt szútra gyűjteményt is egybefoglaltak, és még Buddha halálának is szenteltek egy külön részt. Szóval látjátok, ez nem csak egy fordítás volt, ez egy teljesen új, a tibeti szellemiséget tükröző rendszerezés. Jó, akkor most térjünk át a kánon még nagyobbik felére, a tandzsurra. Ha azt mondtuk, a kandzsúr maga a kinyilatkozatás, akkor a tandzsul az értelmezés és, meglepő módon, a tudomány gyűjteménye. És szerintem itt jön a tandzsúr legmeglepőbb titka. Mert ez a gyűjtemény, sokkal, de sokkal több, mint egy halomvallási kommentár. Ez egy időkapszula, egy komplett enciklopédia, ami a klasszikus indiai civilizáció szinte teljes tudásanyagát megmentette az utókornak. A logikától kezdve az orvostudományon át egészen a költészetig. A tandzsúr sokszínűsége tényleg lenyűgöző. A vallási kommentárok mellett ott sorakoznak a logika, az orvostudomány, a nyelvészet és a művészetek legfontosabb indiai kézikönyvei. Most gondoljatok csak bele, a tibeti fordítók nem csupán egy vallást mentettek át, nem, egy egész civilizáció szellemi örökségét adták tovább. De a történetnek itt még korán sincs vége, nem állt meg a 14. században, mert ez a hatalmas tudástár nem valami poros múzeumi tárgy, hanem egy élő, lélegző hagyomány, aminek az utazása ma is tart. Bizony, a hagyomány ma is folytatódik. A 840 000 nevű nemzetközi projekt pontosan azt a gigási munkát végzi, amit a tibetiek csináltak évszázadokkal ezelőtt. Fogtak magukat és fordítják a teljes kánont. Ezúttal angolra, hogy a világ minden táján elérhetővé váljon. A szavak útja, ami Indiából indult és Tibeten át folytatódott, most egy új, globális korszakba lépett. Ez a történet végső soron a megőrzés erejéről szól. Arról, hogy egy egész kultúra hogyan szentelte minden energiáját annak, hogy egy tudástár több mint 1000 éven át fennmaradjon. És ez elgondolkodtat. A mi digitális információtól túlcsorduló korunkban vajon mi az a tudás, amit mi ennyire elkötelezetten őrzünk a jövő számára? Köszönöm szépen a figyelmeteket!